Nagyon-nagyon nagy elvárásom volt ettől a felszereléstől, ettől a hangtól, mert tudtam azt, hogy mit szeretnék hallani. 5 vagy 6 cég rakta össze. Talán azt tudom mondani, hogy Magyarország legnehezebb terme koncertteremként, mert hogy annak az építés során nem valósult meg semmi olyan akusztikai csillapítás, vagy olyan akusztikai dolog, amitől megkönnyíteni a koncerteknek a hangosítását. Nagyon nagy munka az, hogy mindenkinek közel VIP hangosítást tudjuk nyújtani, hogy mindenkinek megfogható legyen a hang, az érzet, úgy érezze, hogy neki szól a hang. Ez egy nagyon fontos dolog. Azért választottam ezt a felszerelést, mert úgy éreztem, hogy ár-értékarányban egy nagyon jó felszerelés. Sok munkánk volt benne, de megérte. Rendes nevem Kisvas János, a szakmai becenevem az Gagyi. Fölöttem kerül a munkára, barátom által, aki itt a front hangmérnökén szerepel. Ebből a feladatom a teljes szisztemnek a megtervezése, összerakása, irányítása, kitalálni a hajtások, a rendszereket, hogy legyen rendszerbe rakva. Technikát utána olvastuk, megnéztük, tudja megcsinálni ezt a feladatot. Végeztünk nagyjából a setupolással, teljesen homogénusul a terembe a felszerelés, mind a szubbasszus része, mind a top részei. Szerintem hibátlan a felszerelés ebbe az akusztikai térben most. Hi everybody! A delay hangfalakra azért van szükségünk, mert a főpiénk az nem tudja lefedni a teljes arénának a területét, ezért elhelyeztünk hátrafelé az arénába 2 darab 6-os fült delay hangfalat, hogy hátul is ugyanazt a koncert hangélményt élvezze a közönség, amit az első sorokban. Van 2 oldalra szóló fürtünk is, ami szintén 6-6 hangfalból áll, hiszen a főpiénknek a nyitási szöge nem elég nagy ahhoz, hogy közvetlenül a színpad mellett a lelátón ellássa megfelelő hangenergiával, illetve hangszínnel, tonalitással a hallgatóságot. Illetve még a topládáknak a része kiegészül 4 darab közelre szóló hangfalból, amiket közvetlenül a színpad előtt helyeztünk el. Őrájuk azért van szükség, hogy egyrésztről a szubbok is itt vannak a színpad előtt, azoknak nagyon nagy hangenergiájuk van, azokat kiegyenlítsék, hogy az elölülő, az első sorokba ülő emberek is ugyanazt a hangképet hallgathassák, amit a hátulülők. 58 darab topládát helyeztünk el az arénában, ízfókusz tervek alapján, mely az első fő piébe 14 darab hangfalat helyeztünk el, amelyből 3 úton hajtjuk a hangfalakat. Erre azért van szükségünk, hogy megfelelő lefedettséget tudjunk teremteni az arénának az első részében. Az Event 218 egy kiemelkedő mélyláda, sokkal magasabb szériákban sem találni sokszor ilyen jó mélyládát, mint ez az láda, és ez egy teljesen őszinte vélemény. Mivel kifelé rengeteg szubbot használunk, szükséges volt, hogy a színpadon csökkentsük a szub mennyiséget. Egy kardioid szubrendszert alkalmaztunk itt a kifutó alatt, a színpad előtt, ahol visszafordított ládákkal és fázis kioltással a színpadon lehető legkevesebbre csökkentettük a szub mennyiségét. Az első hallgatások és körbejárások alapján sikerült egy szép, homogén, sehol sem túlzó, ám mindenhol meglévő, érthető, dinamikus, puha szubot csinálni. A Zenfire rendszerünk célja az, hogy előre egy tökéletesen fázishelyes szubtartományt tudjunk viszonylag messzire megszólaltatni, miközben a színpadra és hátrafelé nem szólunk rá, egy véletlenszerű kioltással csökkentjük az oldalirányú és hátrafelé menő hangnyomást. Az Zenfire célja igazából, hogy az aréna hátsó részét, a karzatot, a keverőállás mögötti részt megtöltsük tartalommal, megtöltsük mély hanggal. A rendszer további elemei egy arrayben késleltetett vonalszub, elől, ami oldalanként 5-5, összesen 10 ládából áll. A egymáshoz való késleltetéssel sikerült úgy szétnyitni, hogy nem érvényesül egy szűk vonalszúp effektus, hanem a teljes aréna szélességet el tudjuk látni mély hanggal, tehát faltól falig bal és jobb oldalon bárhova megyünk, ott kielégítő szubtartomány, szubdús, dinamikus hangzás érhető el. Az igazság az, hogy egy ideje használom a DAS Event 218 szubbokat, és szerintem az egyik legjobb árérték-arányú mélynyomó, sőt az árérték aránya kiemelkedő, ez a szub sokkal-sokkal többet ér, mint amit a piaci ár mutat. Eufóriában érzem magam, mert hogy szenzációs. Azt éreztem ebben a tucban, hogy sokkal több van benne, mint a más játéknál. Sokkal több lehetőség. Ezzel a felszereléssel
nagyot lehet álmodni, és nagy koncerteket lehet megcsinálni.